Sziasztok! Ikerlángokat megnézzük, hogy vannak, mit lehet róluk tudni, hogy van az ő kapcsolatuk, lesz-e közeledés, vagy valamilyen változás. Most az energiák nagyon is, legalábbis a következő héten mindenképpen a párkapcsolatokra fókuszálnak, úgy tűnik, legalábbis ott nagyon erősen hatnak, azoknál, akiket ez érint, akit meg nem, tehát akinek nincs ezzel dolga ebben az életben, akkor ők nem nagyon fognak észrevenni semmit. De tulajdonképpen ez is egy jel, mert amikor ilyen kollektív energiák vannak, akkor ilyen nagyon különleges dolgok szoktak történni, váratlanok, belső késztetések, hogy ilyen mehetnék az ember, csinálna valamit, úgy gondolatok jönnek. Szóval, és ez egy ikerlángpárnál különösen érvényes lehet, úgyhogy megnézzük, hogy akkor mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, hogyan áll az jelenleg, erre vagyunk kíváncsiak most, a kérdés erre vonatkozik. És azt látjuk, hogy szerintem akiknek most itt van az energiája, ez a páros, ezt biztosan érzékelni fogja a jövő hét energiáit, mert nagyon nagy átalakulások zajlanak az életükben, nagy a fizikai szinten is, ugyanis a középpontban az utazás van, ami az én megközelítésemben a fizikai cselekvést jelenti, méghozzá olyan irányba megy, vagy változik itt a dolog, hogy ami eddig ilyen üres volt, semmi volt, nem történt semmi, nem volt jó, amitől úgy érezte az ember, hogy olyan mindegy, hogy van vagy nincs. Na, ez fog megváltozni, tehát ezen a területen lesznek változások. Ez lehetséges kapcsolat, de lehetséges az életnek bármely területe. Ugyanis az én álláspontom szerint az ikerláng az férfi és nő kapcsolata, azért, mert nekik a lelki feladatuk az olyan abban az életben, hogy szükséges az egymás támogatása, az egymással való energetikai összekapcsolódás, és az összekapcsolódás az a találkozásukkor történik meg, amikor felismerik egymást a lelkek, és onnantól kezdve elkezdenek együtt dolgozni, ha tudunk róla, ha nem. És ez az, hogy mi az ebben az életben megtanulandó feladat, azt a lelkek, a felsőbb én azt persze tudja, és ettől függ, hogy milyen életterületre vonatkozik ez itt most, hogy miben lesznek változások. Nem feltétlenül az ő szerelmi kapcsolatukról van itt szó, vagy lesz itt szó, de akár abban is történhetnek változások. Na lássuk akkor a halálra mit tudhatunk meg. A halálra milyen napok érkeznek, mit tudhatunk meg erről. Hogyan kezeljük a veszteség érzését? Ez a kérdés, hogy igen, a halállal, ami nagy változást fog, ami nagy változáson fog átmenni, ez a veszteség kérdésének az értelmezése. Például, mondok erre egy példát, itt most, ami ezzel kapcsolatban eszembe jut, hogy lehetséges, hogy nagyon sokan úgy élik meg, hogy a családi házuknak az eladása és egy máshova költözés, az tragédia. Hogy azt el sem tudják képzelni, hogy ők azt a helyet, azt a házat,
azt a várost, azt a települést, ahol éltek életüknek a 30 évében, vagy 20 évében, hogy azt ott hagyják és lecseréljék valami másra. És történik valami dolog, például amikor az ember gyereke fiatal, akkor elmegy mondjuk egy egyetemre, és hát emiatt aztán helyet kell változtatni, és ha mondjuk nem is egy helyre megy, hanem több helyre is, akkor egy idő után megszokja, és számára például ez a helyváltoztatás, ez már nem is lesz olyan nagy kunst, de kezdheti akár középiskolásként, hogy kollégiumba megy, tehát olyan messzire, tehát, és akkor innentől kezdve az ő szemlélete az rugalmasabb lesz ebben a tekintetben. Míg a másik, aki ott marad abban a faluban, városban, ő neki ez nehéz lesz, de neki is hozhat később az élet olyan szituációt, amikor erre kényszerül, és akkor ez a változás most itt valami ilyesmi jellegűt mutat nekem, hogy lehetséges, hogy a családdal, azzal, hogy mi szükséges a komfort érzetemhez, ennek a változására utalnak itt a dolgok, vagy a lapok. És a komfortérzetemhez ugye a ház, az otthon az fontos, vagy legalábbis az fontos, hogy úgy éljük meg, ahogyan eddig, de amint változtatunk rajta, és kialakítjuk ott is az ottani új környezetet, akkor már más lesz az otthonnal kapcsolatos elvárásunk, és akkor ilyen jellegű változást érzek én ebből. Na, de akkor az utazásra kérnék szépen, hogy mit mutat itt az utazás. Az utazásra kérek. Milyen vágyak azok, amelyek hamisak, melyek azok a vágyak, amelyek a pénzre fókuszálnak, ezen megy a dilemma, ezen megy a gondolkodás, vagy legalábbis az egyik félben, biztosan, akár mind a kettőben is, mert általában ez oda-vissza működik, ha tudnak róla, ha nem. Szóval, hogy itt ami konkrétan meg fog jelenni cselekvés szintjén, az valószínűleg a vágyaknak, a vágyakhoz való viszonyulás, vagy ezen való gondolatok, hogy például valaki azt gondolja, hogy ahhoz, hogy én jól érezzem magam, x 100 000 forintos fizetésre van szükségem. És akkor történik valami, bármi, nem kell tragédiára gondolni, de bármi történhet, és azt mondja, hogy ja, bocsi, nincs is arra szükségem, hiszen nekem ennyi is elég. Vagy pont fordítva. Tehát, hogy ilyen jellegű nézőpontbeli változás történhet, itt most például így az anyagi világgal. Tehát az volt a kérdésünk, hogy mi mennek ők keresztül, hát ehhez akkor még a kevés pénzre is kérek. Mi az a szint, amikor már úgy érezzük, hogy a kevésbe, tehát hogy kevés az érzelem, kevés a pénz, kevés a szeretet, kevés a velem való törődés. Tehát mi az a szint, amikor ez már betegesnek érezzük, tehát amikor ez már ránk ilyen nagyon negatív hatással van. Na ez is. Úgyhogy amit úgy látok, hát ez a 3 fő kérdés, tehát hogy mit jelent a komfortzóna, annak a határainak a megváltoztatására. Ebbe beletartozik valamilyen szinten, hogy mire vágyom, a valódiak azok a vágyak, vagy mennyire lehet azon változtatni. És itt a harmadik, amit az előbb mondtam, hogy mi az,
amiben én már belebetegszek, mert hogy annyira nem tudom kezelni. Nos, hát akkor ők itt tartanak, és mindenképpen úgy látszik, hogy így ezzel kapcsolatos nekik ez az életfeladat, hogy a komfortzónával, a földi létezéssel, tulajdonképpen, ha nézem, a birtoklással, a ragaszkodással összefüggő kérdésekben lesznek nekik változásra lehetőségük. A gondolkodás az, hogy ezen gondolkodnak, mindenképpen arra utal, hogy fognak is változtatni. Hát általában a gondolatok azok nem csak úgy hatástalanul jönnek és mennek, hanem valamit eredményeznek is, különösen, hogy itt a közepén ott volt az utazás lapja, tehát ott történni fog valami. Na, de akkor megnézzük, hogy mit gondolnak egymásról. Kettőt kérnék szépen, hogy a női fél mit gondol a férfiról. Mit gondol a nő a férfiről? És mit gondol a férfi a nőről? Nagyon érdekes, mondhatnánk, hogy hát ezek nem túl szép lapok, és mégis, én azt hiszem, hogy igen, mert hogy a nő azt gondolja a férfiről, hogy vagy abba, hogy a férfi hogyan a munkájához viszonyul, tehát lehet akár munkamániás, és ezt szinte beteges szinten űzi, mármint a munkát, vagy pedig lehetséges egy olyan értelmezés is bizonyos személyeknél, hogy a férfi belebetegszik ebbe a távolságba, ami kettejük között van, és ezt nagyon-nagyon nehezen kezeli, és ennek akár fizikai tünete is lehet, hogy mennyire rosszul kezeli. Na de akkor rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg bővebbet a katonatiszttel összefüggésben, mi ez itt most és a betegséggel. Hát mindenképpen az látszik, hogy itt a távolság az nagyon fontos, tehát itt erősebb ennek a jelenléte. A félelmek, a problémáktól, az akadályoktól, a félelmek, hogy hogyan alakul a kettejük kapcsolata, hogy lesz-e ebből egyáltalán közös párkapcsolat. Úgyhogy a női fél úgy látja, hogy a férfinak azért körül rengeteget járnak a gondolatai, míg a férfi részéről azt látjuk, hogy ő nagyon is erős vágyat, testi vágyat érez a nő iránt, amikor rá gondol, még akkor is, hogyha próbál ennek időnként, vagy próbál erről időnként nem tudomást venni, és próbálja az elméjét mással lekötni, mégis nagyon-nagyon erősen érzi a női válni vágyát. És kérnék szépen a szerencsétlenségre. És az üzlet férfire. És ez nem csak testi vágy, mert ugye az előbb azt mondtam, hanem ez bizony egy komplex vágy. Ez testi-lelki vágyakozás a másik után, mert olyan, mint a női fél egy hatalmas kincs lenne az életében, aki képes neki megadni minden értéket, amit számára értéket képvisel. No, és akkor megnézzük most, hogy ők hogyan éreznek egymás iránt, milyen érzésekkel vannak egymás iránt, milyen érzései vannak a
a ikerláng női pár női felének a férfi iránt, 2 kérek rá. Mit érez a nő a férfi iránt? Mit érez iránta? Milyen érzései vannak vele kapcsolatban? Mit érez? És mi az a férfi, amit a nő iránt érez? Mit érez a férfi a nő iránt? A női fél úgy érzi, hogy a férfi az ő elköteleződését azt képes megrengetni, illetve az elköteleződéstől való félelmeit. No, például ez is lehet egyik ellánk feladat, ahogy tapasztalom, nagyon sok esetben azt látom, hogy a felek egyike, vagy általában mind a kettő nagyon-nagyon fél az elköteleződéstől. És ez nem jelenti azt, hogy például nincsenek házasságban. Hát nagyon sokszor azt látom, hogy házasságban élnek, ugyanakkor mégsem köteleződtek el abba a házasságba. Lehetséges, hogy azért nem, mert olyan párral kötöttek házasságot, akivel szinte lehetetlen együtt élni, már úgy értve lehetetlen, hogy van-e annak a másik félnek olyan függősége, vagy olyan tulajdonsága, amit az ikerláng fél az nehezen visel. Tehát teljesen tudat alatt olyan társat választ egy ilyen elköteleződési problémával rendelkező ember, akivel nem kell neki elköteleződni, aki iránt nem kell, mert ott a felmentés, hát, hogy ilyen. Tehát ez az ember ilyen, ehhez nem lehet elköteleződni, pedig valójában nem erről van szó, hogy az az ember ilyen, és azért nem tud elköteleződni, hanem arról van szó, hogy ő nem akar elköteleződni, ezért olyan társat hozott be magának, akinél ezt megteheti. Tehát itt az elköteleződési nehézségekre van utalás az érzéseknél. Mit jelent a tolvajról, mit tudhatunk meg? És a házasságra is kérek. És mint mondtam, tehát, hogy amit érez, hogy ez a férfi benne ezt a nagy változást, tehát ezt az elbizonytalanodást idézi először is elő, hogy hát talán ő lenne az, aki felé úgy megnyitná valóban magát, a szívét. Talán ő lenne az, akivel képes lenne az elköteleződésre. No, de hogyha itt arról van szó, hogy ő neki ilyen életfeladata van, hogy egy ilyen hozott karmát ledolgozzon, akkor ez a férfi csak az igényt ébreszti fel benne, hogy ezt dolgozza le, és szembesül mindenképpen a női fél azzal, hogy neki ezzel dolga van, és dolgoznia kell, és az a helyzet, hogy ilyenkor úgy látom, hogy úgy tapasztaltam, hogy ameddig ez nincs feldolgozva, addig nem is engedik meg az égiek azt, hogy ők együtt legyenek, mert ez egy nagyon fontos feladat, és ezt valóban egy ilyen energetikai oldással lehet megoldani, amihez nem elég pusztán meghallgatni mondjuk egy ilyen dolgot, hanem ott kell a cselekvő részvétel is. Úgyhogy
azt látom, hogy az ő érzéseiben már érzi ennek a szükségességét. A férfinál pedig azt látom, hogy ez is lehetséges generációs probléma, hogy olyan függőségeket cipel magával, vagy a családi vonal cipelt magával, ami ki tudja mikor keletkezett, és annak a változtatására irányulna az ő érzései, tehát hogy a nő benne, a férfiban olyan határozott elképzelést, elgondolást vált ki, érzést, hogy a kedvéért ő ezektől a függőségektől lemondana. Persze itt is nagyon fontos lenne tudni azt, hogy ez most, és általában azt hiszem, hogy itt mindig arról van szó, hogy generációs függőség az, amit neki meg kell oldani, különben nem kell az ikerlángi erő hozzá, ugyanis ez egy plusz erőt ad a feleknek ahhoz, hogy a karmikus feladataikat megoldják, és ez olyan nagyon nagy erőt, energiát visz a kapcsolatba, amit csak ez a kapcsolat tud kiváltani. És itt ez nem egy életbeli, hogy most éppen piás lett valaki, nem, ő már hozza az apától, nagyapától, dédapától, ükapától, és itt végig a vonalon. Különböző okok miatt lettek például, vagy nyúltak például ők ehhez a függőséghez. Nagyon érdekes, ahogy csinálom ezeket az energetikai oldásokat, hogy milyen különböző események váltják ki ugyanazt a karmikus problémát, amit aztán viszünk tovább, és gondoltam, hogy csinálok róla ilyen mesélős videót, amikor így elmondom, hogy mik okoznak például azt, hogy szegénység tudata van az embernek, amikor nem tud kitörni, vagy hát mindegy, ilyet is lát, tehát így a függőségekkel kapcsolatosan is rengeteg különböző kiváltó okkal találkozunk, úgyhogy én is úgy látom, hogy ez nagyon-nagyon összetett probléma. De akkor kérnék szépen a halálra még itt, hogy mit látunk. És a hamisságra. Hát, ahogy mondtam az előbb, tehát, hogy ennek az érzésnek a mélysége, illetve az érzések iránti elköteleződés, az hatalmas változást tud előidézni bennünk, főleg, ha ilyen ikerláng kapcsolódásba kerülünk, de ha nem, akkor is. Tehát, ha megfigyelitek, akkor amikor az ember szerelmes lesz, akkor hegyeket tud megmozgatni, itt már csak a szerelmének az erejével is, tehát akkor nincs lehetetlen, akkor mindenen át tud gázolni. Most képzeljétek el, hogy egy ikerláng kapcsolódásban ez folyamatosan megvan. Nincs olyan, hogy megszűnik, akkor is, hogyha nincsenek együtt, akkor is, hogyha hetekig, hónapokig nem beszélnek. Ez az érzés, ez ott van, és ez az energia, ez ott van benne. De kell hozzá az ikerláng kapcsolódáshoz, kell a fizikai kontaktus. Tehát nem elég az, hogy interneten beszélgetünk, nem, az nem egy összekapcsolódás, az másfajta kapcsolat, de az nem ikerláng. Itt kell az energiáknak ilyen való találkozása, ilyen módon történő találkozása, és a férfi részéről ez nagyon-nagyon motiváló energia, azt látom. No, akkor megnézzük, hogy hogyan alakul. Mit tudnak ezzel a különleges energiával kezdeni? Mit tudnak ezek a személyek a különleges lehetőségekkel kezdeni? Mit tudnak ők a különleges, a következő időszakban, hogyan alakul az ő
az ő kapcsolatuk a következő időszakban, hogyan alakul az ő kapcsolatuk 1-2 hétben, hogyan alakul ez az ikellán kapcsolódás. És még kérjük szépen. Hát ettől rosszabb ne legyen, mert hogy ez nagyon szép, ez azt mutatja, hogy élvezni fogják ennek a kapcsolódásnak minden pillanatát, minden percét, a vágyaik talán kielégítést is nyernek, de mindenképpen ott lesz közöttük a hűség, a kitartás, látják folyamatosan, a szemük előtt van az, hogy ez mennyire értékes ez a kapcsolat, hogy ezt mennyire pozitív mind a kettejük számára, és akkor megkérdezzük itt az utazásra, hogy milyen plusz információt kaphatunk, hogy és úgy tűnik, hogy ezek a megélések, vagy vágyak, vagy ez a gondolati, illetve érzelmi beállítódás-változás azért azt is magával hozza, és cselekvés szinten látom, hogy azok a nehézségek, vagy akadályok, amelyek a találkozásuk útjában álltak korábban, azok nagyon sok esetben háttérbe szorulnak és megszűnnek, és úgy tűnik, hogy lehetőség lesz itt a találkozásra, tehát nem csak úgy véletlenül jelenik meg itt az örvendezés, ami mondjuk egy ilyen közös örömet jelent, de egyébként csak szórakozás jellegűt is, hanem azt is jelenti, hogy akár tényleg fizikailag lehetőség van a találkozásra, és akkor az örvendezésre kérnék szépen még ilyen különleges, váratlanul adódó lehetőségek, amit előre nem beszélnek meg, hanem csak úgy történik. Jó, akkor az ajándékra is kérnék szépen. Igen, lehetséges, hogy beszélnek a kapcsolat jövőjéről, az, hogy hogyan alakul. Tehát ezek a váratlan lehetőségek, talán halljátok menet közben, ahogyan, mikor elkezdek beszélni arról, amit kell, vagy ami fontos, hogy ők megbeszéljék, akkor elmúlik a torkomban is ez a nagyon-nagyon, hát már egy ideje csinálom ezt, de még mindig ilyen nagyon meglepő számomra, hogy hogyan kommunikálnak velem az égi segítők, hogy hogyan adják tudtomra azt, hogy mi itt a fontos, hogy beszélniük kell, miről kell beszélni, az, hogy mi az, amit meg kellene vitatni, és amin gondolkodni kellene nekik. A jövőn kellene gondolkodni, az, hogy hogyan lehet megoldani ezeket a találkozásokat, hogy az a váratlanul adódó lehetőségeket, hogyan tudják rugalmasan kezelni. Szóval ilyeneket kellene átbeszélniük ahhoz, hogy itt az akadályok végül is eltűnjenek az életükből, és ez egy nagyon-nagyon jó dolog lesz, hogyha ez így alakul. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál és megnézted, és hogyha személyesen is érdekel egy kirakás, vagy a te kapcsolatod, hogy hogyan alakul, vagy miről lenne célszerű ott beszélni, akkor, vagy mit kellene foglalkozni, akkor keresd nyugodtan az elérhetőségen, ami a leírásban található. Energetikai oldás ügyében is kereshettek, mert kifejezetten ilyen családi karmákkal összefüggő dolgokra próbálom most rá a súlyt helyezni, hogy ott mik történnek,
vagy mik történtek, és annak milyen hatása van a jelenbe, és ha megírjátok a kommentbe, hogy ez hogyan érint benneteket, mármint amit most itt elmondtam, vagy a ti kapcsolatotokat, azt is szívesen elolvasom, és a lájkot és a feliratkozást is köszönöm, egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!